Az, hogy azon rendkívüli jó időket, melyeket sok sajnos emleget, és proporcióne oly kevesen tudták használni, a pénzbeli akciós reakcióról való közértelmesség híját nyíltan bizonyítja. És ezen tudatlanság is a hitel nem létéből ered. Mivel annak felállítása mindenkit kényszerítene, ha máról holnapra nem akarná elveszteni mindenét, tudni, hogy mennyi a jövedelme, minő terhei, röviden milyen van. Most több van oly birtokos, ki ezen igen egyszerűt és szükséges nem tudja, mint olyas, ki világosan s öncsalás nélkül tudná. Mi nagy haszon lenne az országra nézve, ha így veszedelem, mely a rendetlenségből származik, s abból, hogy sok, számos egyéb oktalansága mellett csak azt se tudja, minek ura, s milyen van, oly világosan, s rémítőleg állana mindenkinek a szem előtt, hogy végre az álmosak, tudatlanok, vagy minden egyébbel foglalatoskodók felé ijesztenének némelykor maguk dolga után is látni. És azt nem mindig minden egyéb után hagyni, vagy tán csak akkor kezdeni, midőn nagyon késő, s a vagyon már meg van emésztve immár. Sok elbukása után rendesebb és szinte megélégültebbé lesz, mint az előtt vala. És nem azért, mivel kevesebb jelőn, mert azon keveset is rendetlenül költhetné, vagy hogy a kevés jobb lenne soknál, hanem mert tudja világosan és elhatározottan, hogy milyen van, amit előbb sohasem tudott, s főképpen azért, mivel azon meggondolási processzuson nem esett át, melyre a szükség kényszerítené, s melyet önmagával is számolásnak, s rendben létnek hívhatunk. És nem szembetűnő-e, mi nagy jótét lenne sokra nézve, ha ezen önmagával is számolás, s rendben lét, benne nem szükség, hanem nevelés befolyása által eszközöltetnék. Az egész közönség nevelésére semmi sem hathat erősebben a törvényeknél, s így eldönthetlennek látszik, hogy a törvényesen felállított hitel azon fordulást teszi a nevelésben, mely által minden rendű s birtokú jókor arra figyelmeztetik már, hogy magával vessen számot, s rendben legyen. S ha így meggondolás sok életforgás s nemzés soron hat egy egész nemzeten keresztül, és szinte a népvéribe elegyül, lehet-e kételkedni áldást terjesztő következésén? S nem áll egész tiszta minőségében elő, hogy az igaz hitel felállítása földművelés s kereskedésbe egy eddig nem ismert életet öntene, s hogy mind annak, mitől félnek, éppen ellenkezője valósodna, mert a rendes és becsületes ember jutalmazva a rendetlen s család ellenben büntetve lenne. S a hitel hazánk valóban nagy nemzetségit s oszlopit nem csak hogy elbomlani nem engedni, de azokat mind erősbb és hatalmasabb létre magasítaná.